Isten, mert lesántott paripája és Batkó is énelája. Batkó hófék kalászból, tekkel égesült korlátból. És a kénerő vidomni egy meleg jó régi borralóra alatt tartva és ugrálj házból. Napján a békeigazálja, a mesiásnak volna napja, ma mennyit ír a földnek vágni, hogy megállják és fogadja. Pásztorokkal vagyok útban, Jézusom, hogy látni tudjam, őt az Isten gyermekét, aki értünk született. Szabad-e eljönni a magyar Betlehembe? Szabad, még nem csak el. Jó estét kívánok, mennyei egyenek, itt munkára semmit sem féljenek. Jövök én a házba azon kérem, mert szabad-e bejönni ide Betlehembe. Magyar házban a vendégek szeretettel várják, pirosra süt hipóban szívesen kínálják. Ha nincsen hipó, ha nincsen varázs, mit tehet az ember? Fogadja a vendégeket meleg szeretettel. Jó estét kívánok! Szöveelmes pajtásom, tám én is itt vagyok. Engem meg az öreg és a testvésre Betlehem mellé hagyhatott. Hát hol van most a kecské? Betlehem mellé jártál, ezért már lába, hogy nem bírja. De majd ilyen mit jelentenék hibáztat módját a lám, mint az a szívben fájdalomára. És ide tudod elmondják a uram. Hát az öreget hol hagytál? Sőt, bocsúlyom, gyere öreg! Gyűjjön nekem! Jó tűz van ide benn! Hideg már a kikard, ide lenni benne! Emelem az ajtót, kirincsek! Nincs ott jöttünk meg! Merre, szeretnék vele? Hé, megvan már! Szélbund a pénzkap a szakás érzésbund! Szél, bocsánat, megmennyiséget a pénzkap szakásbukat! Vártalálja már az urat, hogy ideben isztogettek, dolgozzatok az öreg szakárára, nem is gondol! De nem eszünk, de nem iszunk száraz ott a drogokat. Abba is kitölteni fogunk, azt is kell meghagyni. Forduljon el hozzánk, beteg semmibe fogják. Így? Nem úgy gyerek! Ugye így? Így gyerek! Hol tudunk rendelmességet? Gyere már a vásáron, nyomjátok a kosára, húzzátok az én énekemet, kiskalács és nagykalács! Kiskalácson, nagy karácson, van-e korlát szabadáson? Ha nincs korlát szabadáson, nem is ünnep a karácson. Elmondtuk egy éneket, most éljünk
Barátaim közöttük edzőkorban hulla könnyű. Hoztam tőlük kosárkámot, létességet is tálkámot. Vedd el, fogadd el, hosszú szeretettel. Jézus áldjál, nincsen paplan sír az ártatlan, nincs paloda, hanem nyugszik padlókjászában. Nincsen párnája, szalma az ágya, kemény szalma gyönge testét, ó, mint ringatja. Benne mászra hullák takarva Jézusra. Aludjál, fiacskám, rózsaszállam, aludjál, jólám és zöld állam. Örömmel ringatlak, szívemből óhagytalak, aludj, aludj. Látom a gazdának, hogy engedelme szívét, a ládafiából keresi a pénzét, de nem találod csak száz megősöket, annyi nekünk nem kell, megelégszünk egyre. Köszönjük szépen! Köszönjük szíveim minnyáján, kinek tekik a szent Istennek tiszteletet tesztek. Kívánom szívemből, hogy boldogok legyetek, és a dicsőségből ti is részetek. Noszapartás volt az ajtó, kezedbe a kiréstartó, mivel találj, nem maradunk, a szomszédon masírozunk. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus megszületett. Hol nem volt egyszer 4 gyertya. Olyan nagy volt a csend körülöttük, hogy vissza lehetett érteni, amit egymással beszéltek. Azt mondta az első. Én vagyok a béke, de az emberek nem képesek életben tartani. Azt hiszem, el fogok aludni. Néhány pillanat múlva már csak egy éganyag füstölgő lány emlékeztette a hajnali fényesen tündöklő lángra. És megszólalt a második gyertya. Én vagyok a hit, sajnos az emberek fölöslegesnek tartanak. Nincs értelme tovább élni. A következő pillanatban egy enyhe fuvallat eloltotta a hajnali fényesen tündöklő lámpot. Szomorúan így szólt a harmadik gyertya. Én vagyok a szeretet, nincs már erőm tovább élni, az emberek nem törődnek velem, semmitől vesznek, hogy milyen nagy szükség van rám. Hirtelen beintett egy gyermek. Amikor meglátta a 3 gyalud gyertyát, elkeseredésében hirtelen sírva fakadt. Hát mi történt? Hiszen nektek neked kell mindörökké. Ekkor megszólalt a 4. gyertya. Ne félj, amit van lámbon, újra meg tudjuk gyújtani a többi gyertyát. Én vagyok a remény. A gyermek szeme felragyogott. Megragadta a még égő gyertyát, s lángjával új életre keltette a többit. Add, Urunk, hogy soha ki ne aludjon bennünk a remény. Együnk eszközöt a kezedben, amely segít megőrizni gyermekeink szívében a hív, remény, szeretet és béke lángját. Ámen.